De hát sziasztok, én Naum Maci vagyok. What the fuck? Na hát sziasztok, én Naum Matrix vagyok, és ez itt egy ilyen Novacraft PvP-szerűség lenne, és még hozzá beszélgetni is fogunk. Hát most jelenleg arról kéne beszélgetnünk, hogy ki fogom sorsolni az 1000B nyertesét, amit a montázsra csináltam. Meg lehet, hogy kapok egy mikrofont, mert most van egy webkamerám, ami nagyon ratyi, és most azzal veszem a hangot, azért zúg ennyire. Na szóval lehet, hogy kapok egy új mikrofont, és hogyha megtámadnak, akkor én szerintem azt onnan zenével fogom helyettesíteni, mert én epic dolgokat mondok, amikor egybeegyezek. Szóval ja. És akkor most ennyit szerettem volna mondani, azt hiszem, de még lehet, hogy hagytam ki valamit. Nem tudom. Szerintem akkor kezdjük is el a PvP-t. Úgy mondom, hogy azt vágom, amelyikben Tu le vera con la papaya. No digáis nada, no os entendería. ¡Se la banana! Oh. Jó team, azért csak a videóért. Amúgy nem sokat koptatott, 280-as sisim. Hogy laggol? Ez a gyerek laggol? Ja. Ezt a gyereket viszont beállni fogom. Menj már! Ja, a gombimat jössz. Hogy laggol azt a gyerek? Az is oké, van. Epic lagja van a srácnak. Fuss be! Nem még van miről beszélnünk szerintem. Itt így videósan nézőkkel úgy. Most egy végnek. Epic beszél is, már élni se tudok, meg beszélni se. Ha gyorsan így vége lesz a videónak, akkor lehet, hogy így elmegyek szettért, és azt kivágom, és megmutatom, hogy tényleg szettet vittem csak. Látjátok, itt 32 OP-n van. Ja, meg szedem a potit, mert a poti a PvP-zés első dolga. Ez a gyerek velünk van? Jó, velünk van. Ezért megértetek. Martin hátit elvett. Vagy most a Mr. Schultz idén. Aj, de a videóban semmi érdekes nem lesz. Beszélgetés megszerű. Itt van Bruno mellett, javelünk.
let's float away. Believe we can fly. The world is ours for the taking. Amazing is everything you are. I wanna see it all through your eyes. I'll keep your heart from breaking. Make sure we'll never be apart. Hold me now, hold me, never fade, and take me now. Take me all the way and save me now. Forever isn't far away. Walk up from the edge, will you surrender and be my friend? Akkor már nem speedért, meg erőért, meg potért. Nem csak 3 darabon maradt. Az azért nagyon jó, nem? Na. Na hát itt is vagyok, rapáztam, meg szedtem potit. Látjátok. És az aranyalmából nem szedtem, mert 27 darab volt, szóval nem. De nem volt már a Brunhildával PvP-zek csak, úgyhogy inkább most kiszemelek egy srácot. De mindegyik srác foglalt. De... Papaya. No digáis nada, no se entendería. Aj, valakit ütni akarok. De nem tudom kit. Most nem írok vissza az addig. Valakivel kéne. Ja, azért majd küldeni fogok. Miután ez a videó felkerül, azt hiszem küldök neked textúrát, ami nekem van. Ez jó lesz? Ez a Kazer PvP. De csak az izé. Jaj. De nem tudok most írni, pedig régen olyan gyorsan gépeltem. Most valamitől nagyon elszoktam. Az Istent, azt mondjuk megtámadom, csak nem a köve. Sőt. Kösz. Jó vagy. Ezért szeretlek. De nem kell Brunhilda! Tudom, hogy nem hallasz, de akkor jajazok. Ne. Jó, Brunhildával már kipévépéztük magunkat, szóval vele már nem akarok. Valakit kéne ütnöm. Ezek meg gondolom egybeegyeznek. Most nagyon nem tudok írni, valamitől így a kezem így. Most így. Papaya.
digáis nada, no se entendería. Istenem, de ne engem is akkor. Hallod? Jó, Rofi. De engem ütött, én nem is ütöttem azt. Láttátok? Az Isten izélte meg. Szerintem még ezt a killer... Nem tudom. Ezt a 200 műkit, azt nem. Valakit kéne. Szerintem ezzel zárnám eztet. Ha tetszett a videó és amit csinálok, akkor kérlek jelezd egy lájkkal, és ha nem, akkor is egy lájkkal, és kérlek szépen iratkozz fel. Sziasztok!